Tokai Bor és Kultúra, ez a Tokai Bor Lovagrend Egyesület podcast csatornája. Én Ripka Gergely vagyok, a podcast csatorna házigazdája, és nagy szeretettel köszöntöm itt köreinkben Pintér Katalint, a Tokai Bor Lovagrend Egyesület tagját, akiről tudni kell azt, hogy pályáját egyébként a New York Kávéházban kezdte, elvégezte a kereskedelmi és vendéglátóipari főiskolát, majd a közgazdasági egyetemet is, a Cornell Egyetem marketing szakát, majd a Szent István Egyetem élelmiszermérnöki karát is. 2000-től a Zserbó Kft. Ügyvezetője, majd 2004 óta a tulajdonosa is. A turizmus 50 fontos szereplője közé választották már több alkalommal, írja róla a turizmus.com oldal. Kiérdemelte már többek közt a Magyar Érdemlen lovagkeresztjét és a Gundel Károly díjat is, utóbbit a Magyar Vendéglátók Ipartestületétől. Ezek mellett a Senderotiször lovagrendnek a magyarországi helytartója egyébként, és a Tokai Bor Lovagrend Egyesületünknek az egyik aktív tagja, úgyhogy ezekről mind-mind majd fogunk beszélgetni. Szeretettel köszöntelek, üdvözöllek itt a Grammy stúdióban, és nagyon örülök, hogy itt lehetünk és beszélgethetünk ezekről. Igaz az, hogy a karrierje az a New York Kávéházban felszolgálóként indult? Abszolút. De egyébként először nagyon szeretném megköszönni, hogy meghívtatok, mert hát én tényleg tagja vagyok ennek a lovagrendnek, ami szerintem az ország egyik legnagyszerűbb lovagrendje, és ez büszkeség, de én egy olyan, tehát nekem van egy gyönyörű aranysálam, de a tevékenységemet nem aranyozza be semmi, mert nem vagyok olyan nagyon aktív, csak lelkes. Úgyhogy nagyon jól esik, hogy mégis úgy gondoltátok, hogy engem érdemes ide meghívni, és van miről beszélnem. Remélem, hogy tudok olyat mondani, ami megéri meghallgatni. Biztos vagyok benne, és tényleg végignézve itt az életutat, és azt, hogy aztán ez hova futott ki, mennyi fontos dologgal. Hogy a New Yorkba így van, beszéljünk akkor a kezdetekről, hát hogy ezt mondhatjuk, hogy akkor ez a valóra vált gasztronómiai álom, hogy ez ennyire az alapoktól indult ki. Ez igaz? Nagyon érdekes dolog, mert én azt hiszem, hogy nem nagyon gondolkodtam abba, hogy én valami a gasztronómiában fogok dolgozni. Én mindig nagyon szerettem a matematikát, meg a nyelveket, meg ilyen egész jó tanuló gyerek voltam, és hát tulajdonképpen az történt velem, hogy amikor én érettségiztem, akkor ez még nagyszerű dolog volt, engem felvettek Moszkvában a Lomonoszov Egyetemre, és akkor mi már édesanyámmal ketten éltünk, mert az édesapám nagyon hamar meghalt, és hazamentem, és borzasztóan büszke voltam, és mondtam, és az anyám leült velem a konyhaasztallal szembe, és mondta, hogy ő milyen boldog, nagyon boldog, és megjelentek a szemébe a könycseppek. És abban a pillanatban eldőlt, hogy én nem megyek Moszkvába. Hát így kezdődött az én karrierem, hogy jött egy történet, és tulajdonképpen egy másodperc alatt vége lett a történetnek, és egyáltalán nem bánom, hogy vége lett a történetnek, mert én nagyon sokszor elmentem gyerekkoromba, ugye akkor még Hungária Kávéház előtt, és borzasztóan tetszett, mert gyönyörű volt, meg csillárok, meg érdekes, meg elegáns. És akkor, hát ugye most mit csináljak, hova menjek, mit tanuljak, tehát ilyen nagyon nagy dilemma volt, hogy merre tovább. És volt a családban egy unokabátyja, aki a Balatonnál dolgozott, nagyon-nagyon nagyszerű ember volt, egy ilyen lelkes, energikus, aki vitt az energiájával, és ezt a szakmát mutogatta. És akkor úgy döntöttem, hogy jó, hát akkor elmegyek ebbe a gyönyörű kávéházba, megpróbálok jelentkezni, és akkor közben jelentkezem a főiskolára. És tulajdonképpen így kezdődött a karrier. Nem volt megfontolt, nem volt meggondolt, ilyen jól eső volt, olyan flow-szerűen jól esett. Utólag persze egy csomó mindent belegondolok, hogy nekem az édesanyámnak az édesanyja egy csodálatos asszony volt, akit mai szóval talán mondhatom azt, hogy füves asszony, mert fát, virágot, erdőt, mindent ismert és tanított. Zsémbes is volt, ami reggel 3-kor el kell menni gombát szedni, de most már, meg az évek, ahogy teltek, és ebben a szakmában egyre mélyebbre, egyre nagyobb területet kiharapva dolgoztam, éreztem, hogy elképesztő tudás van a kezemben, amit az én nagyanyámtól csak úgy
úgy megtanultam ott a tyúkudvarba, meg az erdőbe, meg a sétálás közben a turbojaszedéssel, és ez olyan természetes volt. Tehát semmi különös nincs ebben, hanem olyan jól jött. Milyen volt akkor ez a gasztronómiai szintér? Milyen időszakot írunk, csak hogy így helyre tudjuk tenni ezt a New York kávéházas időszakot? 77-78. Milyen volt? Hát, hogy is fogalmazzak? Szép voltak a külsőségek, viszonylag jó volt a szervíz, és a New York az elérhető legjobbakat adta, de azt hiszem nem tudtuk, mi a jó minőség. Tehát nem akarok senkit bántani. Lehet, hogy az idősek ott sok mindent tudtak, de maga az alapanyag felhozatal abban az időben, és még elég hosszú ideig Magyarországon nem ütötte meg a jó minőség szintjét. Sajnos. Szóval ugye sematizmus volt, középszerű volt, tehát persze ennek van olyan oldala is, és én ezt próbálom mindig mentegetni az akkori gasztronómiát, hogy hát abból főzött, és abból csinált csodát, amiből majdnem semmit nem lehet. Igen. A másik pedig az, hogy az ország is olyan állapotban volt, hogy mindenkinek üres volt a zsebe, tehát ez egy nagyon fontos dolog volt, hogy egyen mindenki. Az sajnos egy másodlagos kérdés volt még, hogy mit egyen. És hát ebben a nagyon abszurd szituációban küzdött a gasztronómia, és beszéltünk arról, hogy világhírűek vagyunk, mert mit tudom én, valahol egy szovjet bácsi ilyen dőreséget mondott, és akkor mi ezt gyorsan elhittük, de akkor még ez nem volt igaz. És egy nagyon-nagyon szűk részét fedte ez le a világ gasztronómiájának. Aztán jött egy nemzetközi kitekintés, ha jól sejtem, itt Amerikában. Igen. Ez mennyit tett hozzá az ízléshez, az elvekhez, a megközelítéshez aztán? Hát ez egy nagyon érdekes dolog, mert Amerikában a gasztronómia, a csúcsgasztronómia az fantasztikus, lenyűgöző. De az átlag gasztronómia, tehát amit az emberek esznek, meg ugye ez a convenient, tehát ezek a gyors éttermek, meg ilyesmi, nem ütötte meg a magyar akkori gasztronómia színvonalát. Szóval nem volt igazán minős. Tehát nem, hogy is fogalmazzak. Ez még mindig a 70-es évek, amiről hát beszél. inkább ez már 80-as évek, de akkor, tehát a high-end, tehát a magas színvonalú gasztronómia, az tényleg ott, az lenyűgöző volt Amerikában. Meg a világon azért már akkor nagyon sok helyen, de a középszintű Amerikában szerintem még most sem, hogy is mondjam, most sem szofisztikált. De mondjuk egy 5 csillagos szállodában. Persze, tehát rengeteg jó példát tudok Amerikáról mondani, hogy csodák vannak. Ugye például, ha már itt 5 csillagos szálloda, ugye voltunk a Trump Hotelben, most már 7-8 éve, nem tudom pontosan, tokai asszú eszenciát adtak kristálykanálban. És olyan környezete, olyan puvoária volt, tehát olyan eleganciával csinálták, tehát ott olyan büszke volt az ember magyarként, hogy röpködtem a levegőbe, tudom én, fél méterrel a talaj fölött, és többen voltunk barátok, és mindjárt így voltunk ezzel, hogy de jó. És a közben eltelt időszakban, évtizedekben a gasztronómia mennyire volt jelen, mennyire volt ez fókuszban, mert ugye itt a Zserbó kezdetei az azért már ott az ezredforduló környéke lesz. Mik előzték meg ennek az indulását? Tulajdonképpen az előzte meg, hogy ugye én aztán elkezdtem szállodákban dolgozni, és dolgoztam szállodai étteremben is, de aztán átkerültem az értékesítés meg a PR oldalára, ami egy nagyon-nagyon jó tanulóiskola volt, tényleg, és akkor nagyon sokat utaztam Európában, meg a világ minden táján, egy nagy nemzetközi luxusláncnál dolgoztam, rengeteget lehetett tanulni, és azért úgy meg lehetett tanulni azt, hogy lehet kevesebbet adni, de nagyon fókuszálni kell a jóra, és nem csak az éttermekben, az alapanyagokban, hanem a szobákban is. Szóval nem akarok én ebbe részletekbe belemenni, mert azt hiszem nagyon unalmas, de egy szállodában ugye azért megy az ember, hogy tisztességes ágyat kapjon, tiszta lepedőt, jó fürdőszobát, és tényleg oda kell figyelni annak a lepedőnek az alapanyagára, mert ha ez nem jó, akkor vége a szállodának. És ez ugyanígy igaz az étteremnél is, szóval nem jó húsikából, meg nem jó zöldségből, sose lesz jó étel. Igen, világos.
És hát aztán a Zserbó, ami egy óriási múlttal rendelkező, ikonikus épülete Budapestnek. Zserbó előtt volt egy flickfak az életemben, mert elmentem egy svéd céghez dolgozni a kereskedelembe 2 évre, ami nagyon-nagyon izgalmas volt, meg én rengeteget tanultam. Nagyon szerettem a svédekkel dolgozni, mert szóval azt a munkakultúrát, amit ott tanultam, hogy egyikünknek sem az anyanyelvén telefonon megbeszéltünk egy teljes kamionnyi szállítást, és megérkezett a kamion, és pontosan ugyanaz érkezett meg, és mikor megérkezett, akkor utaltam át a pénzt, szóval, hogy az a bizalom, az a felelősségteljes együttműködés nagyszerű volt. Egyszerűen nagyszerű volt, és imádtam a svéd dizájnt, és ahogy ezt készítették, és ugye asztalneműket árultunk, tehát ilyen nagyon kapcsolódott a gasztronómiához, rengeteget tanultam, nagyon érdekes volt, unalmas volt. Szóval a kamion kerekei nem izgattak annyira, nem. A raklapok sem, nem. Az, hogy mit teszünk a tányérba, az igen. Tehát felmerült a vágy az igény, igen, vagy akkor és ezzel... akkor közben volt egy ilyen kastélyfejlesztési projekt Magyarországon, és abban ilyen tanácsadóként részt vettem, nagyon boldogan, ugye akkor nagyon sokat utaztam Európában, mert a kastélyt be kellett rendezni, meg ez a Rőtök-Muzsai kastélyszálló volt, amit hallatlanul élveztem, az egy kb. 2 éves munka volt. Ezt a Duni mellett úgy csak tanácsadóként, de nagyon sokat utazva. És akkor Bécsben találkoztam valakivel, aki mondta, hogy hát a Zserbó, hát hogy milyen jó hely, és akkor ott volt egy osztrák fiú, aki mondta, hogy hát ők átvették, és ez egy katasztrófa, mert itt mindenki így, meg úgy, meg amúgy. Én meg ugye gonoszan, mert a pályaszéléről kiabálni nagyon könnyű, mondtam, hogy mi a nyavajának vállalja el az, aki nem tudja megcsinálni. Na, ezen a fiú nem megsértődött, hanem annyira felbuzdult, hogy körülbelül 3-4 hónapig állandóan futott, szabályszerűen, tehát minden héten fölhívott, vagy eljött Budapestre utánam, hogy akkor már csináljam, tehát akkor hajrá. Tehát tulajdonképpen így kezdődött a Zserbó. Kihívás elfogadva. Igen, de közben azért volt még egy szálloda projekt, ami sajnos valami olyan pénzi befektetői nehézség miatt elmaradt, tehát én nem akartam a Zserbóba jönni, mert azt gondoltam, hogy én nem értek a cukrászdához, én nem értek a cukrászathoz, én otthon már akkor időnként sütögettem, mert a család szerette, de én nem vagyok nagy édes szájú, tehát nem, azért megeszem, de nekem soha nem jut eszembe ebéd vagy vacsora után süteményt enni. Kellett az hozzá, hogy a család mellé álljon a dolognak, és akkor... Nekem ilyen szempontból több szempontból szerencsém volt, nekem egy csodálatos férjem volt, aki úgy tolt engem, hogy tulajdonképpen aranytálcán állandóan, és elképesztő jól csinálta, és mindig azt mondta, amikor elmeséltem neki, hogy ő nem akar ebbe beleszólni, mert úgy fogom eldönteni, ahogy nekem a legjobb, meg nekünk a legjobb, de a vele való beszélgetés az mindig nyilván, hogy egy olyan orientációs beszélgetés volt, hogy nem ő mondta ki, én mondtam ki, és mindig azt hittem, hogy én döntök. Ennyi. És működött, és jó ötletek sültek ki belőle. Úgyhogy végül is így kerültem a Zserbóhoz, és egy ilyen válságmenedzseléssel indult a történet, és mikor már a vége felé járt, mert én tényleg úgy gondoltam, hogy ez körülbelül egy 2-3 éves történet lesz, és akkor én megyek tovább vissza szállodátokat fejleszteni, mert ez hallatlanul tetszett. Szóval azért az nagyon izgalmas, az egy nagyon összetett és nagyon izgalmas, és rengeteg utazással járó, és én nagyon szerettem utazni munka. És aztán mikor úgy már érződött, hogy én már nem annyira csinálnám ezt, meg az a cég, aki üzemeltette, egyébként egy zseniális cég volt, akinek én az alkalmazottja voltam, az egy picit más irányban gondolkodott. Tehát én ha úgy fogalmaznék, akkor azt mondanám, hogy szerettem volna egy új aranykort, ők meg szerettek volna egy vastagabb pénztárcát. Ugye nem mindenhol fedi a két cél egymást. Igen. Néha ütköznek. És akkor itt lett egy szakítás? Nem lett egy igazi szakítás, mert a tulajdonossal nagyon sokat beszélgettem telefonon, és elmondtam, hogy kéne csinálni, szerintem mit kéne csinálni. Tényleg rengeteg telefonbeszélgetésünk volt, milyen szerződést kéne írni, hogy lehetne még jobban kisimogatni ebből a zsarátnokból több igényességet. És nagyon érdekes volt, mert egyszer csak megjelent 2 ügyvéd,
azzal a szöveggel, amit én telefonon mondogattam, szépen össze volt rakva, és mondták, hogy akkor itt van a szerződés, hogy ha én hajlandó vagyok, akkor ők az én jelenlegi anyacégemnek fölmondanak, és megbíznak engem azzal, hogy csináljuk meg ezt a nagyon-nagyon szép kávéházat újra aranykorúvá. És akkor hát nehéz volt, mert ezt se akarom hosszan, de végül is elképesztő sok pénz kellett volna hozzá, és hát nem túlzok, tehát körülbelül ilyen 50-szer annyi pénzre volt szükség, mint amennyi nekünk a férjemmel a bankban volt. Tehát azért ez elég nagy gapnek tűnik. Igen. És akkor mi lett az üzleti terv? És akkor úgy gondoltam, hogy ez nem fog menni, és akkor fölhívtam ezt az embert, és mondtam, hogy hát én le vagyok nyugodva, és még papam, tehát mindent mondtam, de hogy hát nem, hát nincs. És azt mondja, hogy akinek ilyen elképzelése, meg terve van, annak legyen pénze is. Hát nem, ez hogy? Hát azt mondja, mert akinek ötlete van, annak adnak pénzt. És akkor így történt az, hogy ő segített, hogy melyik bankhoz menjek, hova menjek, mit csináljunk, és összeraktuk a pénzt. Tehát tényleg összeraktuk. Mondjuk az anyám, az anyósomék háza, a mi lakásunk, a vikendház, tehát minden záloghitelben, minden. De akkor egy tulajdonosi körnek a kezében összpontosult, ez kezdetektől fogva tulajdonképpen? Igen, szóval a miénk lett. Tehát az a lényeg, hogy a miénk lett. Nagyszerű. Ez már itt az ezredforduló, ahogy említettem. Itt már még nem a gasztroforradalom még Magyarországon, de már a kezdete, vagy a hajnala. Én azt gondolom, hogy abban mi nagyon vastagon benne voltunk a gasztroforradalomban, és pontosan ez a igényes alapanyag, nagyon odafigyelt, pontos technológia, tehát nem úgy, a szakácsok nagyszerűek és kreatívak, és bemegy a konyhára és alkosson, majd írja le, vagy írjon egy tökéletes receptúrát, tökéletes technológiát, és azt minden este tökéletesen kell reprodukálni. Ez egy nehéz feladat, mert ebben a pillanatban a konyha átmegy laborba. Igen. Tehát stopperóra van, tűhőmérők vannak, mindenhol óra van, mindent, tehát nehéz munka ez. Tehát ebben a pillanatban eljön az, hogy fantasztikus a kreativitás, de nem megengedett. Tehát itt már nem megengedett. Azokon a napokon, amikor kísérletezünk, akkor megengedett. Sőt, akkor kell. De mikor elkészülnek ezek a dolgok, akkor a fegyelem az első. Onyx mikor indult el? 19 éve. 19 az első fázis, azt mondhatjuk azt, hogy a cukrászdának a... évet március 8-án nyitottunk nőnapra, és képzeld el a Sean de Rötisseur baráti vacsorával. Na, a Seanről még mindenféleképpen fogunk beszélgetni, de mondhatjuk azt, hogy az első nagy falat a projektben az volt, hogy a cukrászda, aminek óriási renomé a múltja, a macska nyelvvel, a hagyományokkal, ezzel indult, hogy akkor ezt új alapokra helyezni, a régit és az újat esetleg összehozni. Rengeteget próbáltunk süteményeket fejleszteni, rengeteg csatánk volt a vendégeinkkel. Tehát ez egy nagyon érdekes dolog volt, mert bejött vendég, és akkor kereste a, nem tudom, kardinálist, vagy a diplomata pudingot, hogy ilyen nagyon népszerű, vagy valamilyen minyont. És akkor mondtuk, hogy hát most éppen az sajnos nincs. Mi az, hogy nincs ő itt törzsvendég? És akkor mikor mondtuk neki, hogy hát lehet, hogy törzsvendég, de 5 éve nincs. tehát ugye nagyon érdekes, hogy ki hogy érzi magát törzsvendégnek. Tehát ugye nekem az a törzsvendég, aki egyébben elég sokszor bemegy. De aki mondjuk 5 évenként jön be, az egy szeretett vendég, mert visszajáró vendég, de hát nehezen nevezhető törzsvendégnek. És ezzel küzdelmünk volt, és én próbálkoztam is időnként ilyen nosztalgia heteket, hogy visszatettük a régi süteményeket, de már nem kell. Igen. Tehát a világ változik, és megtanuljuk a jobbat, megszeretjük a jobbat, és a régit hát olyan érdekességként megkóstoljuk, de már nem annyira szeretjük, meg haza már biztos nem visszük. Tehát már nem... Ugye, hál' Istennek eljött az idő, hogy volt jó alapanyag, lehetett jó alapanyaggal dolgozni, lehetett kreatívkodni, lehetett a textúrákkal, az ízekkel játszani,
És nem arról szólt a történet, hogy hát legyen már végre egy párféle sütemény ebből a néhány alapanyagból valamit csináljunk. Tehát amikor én oda kerültem 2000-ben, akkor hát elég szerény minőségű alapanyagok voltak, és dicséretére szóljon azoknak a cukrászoknak, akik ott dolgoztak, hogy abból valami nagyszerűt hoztak ki. Tehát a mai eszemmel ezt nem gondolom nagyszerűnek, de akkor abból az alapanyagból az nagyszerű volt. Tehát ugye mindenki azzal tud sáfárkodni, ami elérhető számára. És ezek a cukrászok ebből kihozták a lehető legtöbbet, talán még annál is többet. És amikor változott a helyzet, és elkezdtük behozni a jó minőségű csokoládékat, meg az alapanyagokat, akkor szembesültem azzal, hogy az egyik legjobb cukrász odajött, hogy hát ezzel a csokoládéval nem lehet dolgozni. És akkor rájöttem, hogy baj van. Tehát tehát nem elég az alapanyagot lecserélni, nem az embereket kell, hanem a tréningeket, a gondolkodást, és ez volt talán az egyik legnehezebb feladat. Tehát, hogy meggyőzni az embereket, hogy de, ezzel lehet, csak meg kell tanulni. Tehát mindent meg kell tanulni. Tehát ugyanúgy, ahogy nem tudom, hát nem fatüzelésű kis, zsámolyon főzzük ma a vacsoránkat, hanem indukciós vagy bármilyen csoda eszközzel lassan mindenki. Igen. Tehát, hogy a világ halad, és az embereket is tanítani kell ahhoz, hogy haladjanak, mert akkor ő is élvezi, amit csinál. Ugye addig, amíg nem érzi az alapanyag előnyét, nem ismeri jól azt az alapanyagot, nem tudjon jól használni, addig bajba van, hogy most ő hirtelen ilyen ostoba lett, vagy ilyen ügyetlen lett, vagy ezzel nem lehet dolgozni. Igen. Mert ugye ez a reakciója. Tehát ezeket nem volt könnyű. Nem volt könnyű, mert először mérges voltam, és aztán utána meg magamra voltam mérges, hogy hát ez miért nem jutott előbb eszembe, hogy hát ez nem olyan egyszerű. Igen. Tehát ezt meg kell tanulni. Mennyire okozott aztán kihívást mondjuk a gyönyörűen csomagolt termékeknek a disztribúciója, aztán ez később nem is csak feltétlen kisboltokban elérhetően, igen, hanem akár ez egy nagyobb volumenben. Nagyon fontos kérdés, mert ugye a termékek korábban is nagyon népszerűek voltak, sőt, hát volt egy-két olyan rajzunk, amit még maga Zserbó Emil rajzolt, vagy Gross rajzok voltak, tehát gyönyörű darabok voltak, de hát ugye ezek fölött is eljárt az idő, legfeljebb motivumoknak lehetett használni. És akkor a lányom már Anna velünk dolgozott, és ő kezdte el a dobozokat átalakítgatni. És már az első átalakítás az ilyen forradalmi volt, mert nagyon letisztult, behozott élénk színeket, és egy nagyon letisztult formát, és azóta is ugye ez folyamatosan fejlődik. Elképesztően fontos, hogy mi becsomagolunk. Igen, azóta ikonikussá vált, egy védjegyszerű külsőt adott neki. És ennek nagyon örülök, hogy tulajdonképpen ő neki ez volt talán az egyik első ilyen jellegű sikerélménye, hogy volt bátorság, egy nagyon-nagyon letisztult, és nagyon nem a Zserbó klasszikus vonalba illő színeket, világos, üde, élénk színeket behozni, nagyon jó helyen, nagyon jó kombinálva. Tehát, hogy ütött a dolog. És ezek nagyon jó. Tehát ez egy pici részlet, de elképesztően fontos. Igen. Onyxról beszélgessünk még egy kicsit, mert szerintem a hallgatók sem mind vannak tisztában azzal, hogy egyrészt mennyiféle korszaka volt az Onyxnak, hogy hol tart most az Onyx, kezdetektől napjainkig, még itt a csillagok szempontjából is, ugye tudjuk, hogy volt ennek többféle korszaka. Ha kronológikusan végigvesszük ezt, melyek voltak ezek a főbb állomásai ennek, illetve mi indokolta aztán az átváltozást? Hát ugye úgy nyitott az Onyx, hogy volt ott egy másik étterem, és hát jól főztek akkor is, meg tehetséges, tényleg nagyon tehetséges kollégákkal dolgoztunk, tehát nagyon jó szakácsok voltak, és ugye a Sejn ifjúsági szakácsversenyén szinte az összes, az első, nem tudom, 10-valahány évben az összes nyertes az a Zserbóházból került ki. Tehát ezek fantasztikus dolgok voltak, amire borzasztóan büszke vagyok. Tehát nagyszerű gyerekek, akik csodás karriert futottak be azóta. És ugye még ekkor fiatalok voltak, de már nagyszerűen főztek, és akkor ekkor történt az, hogy volt egy este, hogy azt hiszem, 1 vagy 2 asztal volt egész este az étteremben. Az azt jelenti, hogy mondjuk volt 4 vendég. Hát
volt benne 4 felszolgáló, meg 6 a konyhán, mit csinálunk mi itt? És akkor egyszer leültünk egy ilyen este után, hogy arról beszélgetni, hogy ezt így úgy, ahogy van, abba kéne hagyni. Tehát találjunk ki valami mást, még tudom én, hogy legyen rendezvénytelen, vagy tehát nagyon sok ötlet volt, tehát akkor úgy kilódtunk az ötletekkel, és akkor jött egy olyan ötlet, hogy de hát csináljunk egy szuper éttermet. Tehát legyen... És itt már akár a csillag is megfogalmazódott gondolatként. Abszolút. Tehát ez volt az első, hogy csináljunk csillagos éttermet. Tehát tényleg, tehát ilyen, ugye a vakló bátorságával fogalmunk se volt, hogy mi minden kell hozzá, meg hogyan, meg mennyi energia, meg minden, de hogy nekiálltunk, hogy elkezdtünk vele küzdeni, és akkor ugye először jött az étterem kialakítása, ami egy ilyen extravagáns külsőt kapott, az önmagában már akkor egy nagyon beszédes külső volt, és akkor nagyon-nagyon, tehát tényleg nagyon igényes és technológiai fegyelmet betartó étterem volt, tehát ez a szabály, ez nagyon szigorúan betartatott. És akkor úgy éreztük, hogy nehezen indult, de hogy úgy egyre, tehát hogy megy, hogy itt jól főznek, itt jó... Szakma elismeri. Igen, tehát hogy egyre jobb, és nagyon vártuk a csillagot, lassan jött, de nagyon vártuk, és akkor megjött az első csillag, aztán megjött a második csillag, és ilyen euforikusan jó volt, és nagyon érdekes volt, hogy a második csillag után kezdtük azt érezni, hogy megint gondolkodni kell valamiben, mert egy picit minden fárad. És amikor az üzemeltető vagy a konyha veszi észre, hogy fárad, akkor az jó. De ha egyszer csak a vendég is észreveszi, akkor az baj. Hát pedig azokban az időszakokban legendás volt, hogy igen, de nem lehetett helyet kapni, meg nem, több hetes várólista, vagy hónapos várólista volt. Több hónapos. És akkor ugye nagyon elhatároztuk, hogy valamit kell, tehát hogy kezdjünk gondolkodni, és akkor elkezdtünk gondolkodni, tehát már háttérbe gondolkoztunk, hogy mint átalakítani, mit csinálni, hogy modernizálni, egy kicsit frissíteni, nézni a nemzetközi trendeket. Tehát hittünk abban, hogy ilyen trendfutárok lehetünk. Tehát, hogy tudunk annyit, hogy lehet lépni. És akkor bejött a Covid. Azért az nagyon megütött minket is, tehát ez nem volt egy egyszerű időszak. De ha nem jött volna a Covid, miben változott volna a koncepció? Akkor is biztos változott volna. Így jött az a bátorság, hogy zárjuk be, alakítsuk át, csináljunk egy teljesen új külsőt, és ahhoz nem csak hogy az arculatában, hanem a küldetésében, filozófiájában is. Tehát ugye ez a design és a filozófia az kell, hogy passzoljon, mert ha nem passzol, az egy konfliktus helyzet van. És akkor ezért történt az, hogy ilyen nagyon nagy változás volt minden szempontból. És ugye a Covid alatt történt az, hogy átalakítottuk. Ez mennyiben köthető egy generációváltáshoz? Ez a gondolatiság, vagy ez közös gondolat volt? Én már csak inkább az voltam, aki egyetért azzal, hogy változtatni kell. Tehát, hogy egyetért azzal, és hogy csinálni kell, és lépni kell. Ebben az ötletgazdák, meg a nagy gondolkodók, meg a tervezők, az már a következő generáció volt. Tehát a fiatalok, volt egy-két nagyon, meg most is van egy-két nagyon-nagyon tehetséges, kreatív szakember a csapatban, és ugye ezt mind az Annot koordinálta, tehát a lányom koordinálta, és valahogy olyan nagyon érdekes volt, mert ez is ugyanúgy egy nehéz történet, nehéz összerakni, nehéz megcsinálni, viszont éreztem azt, hogy amíg nincs kész, amíg nincs a helyén, addig nem kell kimenni az utcára. Tehát nem szabad semmit elrontani. Tehát akkor kell, amikor mögé lehet úgy állni, hogy hát ez már olyan, hogy wow. Eljött ez a pillanat már? El. Ez egy nagyon hosszú időszak volt. Mennyi idő volt ez így, hogyha mindent összeadunk? Ó, igen, nem is tudom. 20... és 22-ben, majdnem 2 évet voltunk zárva. Ugye a műhellyel nyitottunk meg, ami
ahol kitettük az utcára a kísérleteket. Tehát és egy nagyon-nagyon érdekes volt, mert könnyen megszerethető történetté vált. Tehát, hogy az emberek mindig szeretnek bekukkantani a színfalak mögé, a kamerák mögé, a konyhapult mögé. Ugye ezen kíváncsiak vagyunk. És ez egy vállalatkoncepció része lett aztán. Igen, pontosan. És akkor jól értelmezem, most két kulisszban, vagy két platformon zajlik az Onyxban a... Kétféle, tehát van egy egyszerűbb, de tulajdonképpen igazán most már haladunk az egy felé. De elképesztően tehetséges gondolkodás van mögött, és erre nem is én vagyok már a szakavatott, aki azt jól elmondja, hogy történik a dolog, de a lényeg az, hogy ez egy időutazás, ahol bevonjuk az Onyx termeit, és különösen az újabb, tehát magának az Onyxnak a terme az egy ilyen futurisztikus csoda. És egy nagyon-nagyon hosszú időutazáson megy keresztül a vacsora, mert ugye az a koncepció, hogy hát az étkezés az egy csodálatos dolog. És ettünk pár száz évvel ezelőtt is, meg valószínűleg enni fogunk pár száz év múlva is. De hogy mikor mit tettünk, és miért azt tettük, és hogyan, és hogy milyen gondolatokat vagy kérdéseket lehet ez mögé tenni, vagy hogyan lehet ezt prezentálni, ez egy egészen különleges utazás, és ez egy egészen különleges élmény. És ott a bor, mégiscsak egy borlovagrend színeiben beszélgetünk most itt. Ja, milyen kiemelt szerep juthat itt a bornak, vagy nagyon extravagáns módon történik itt minden, én is ugye, láttam fotókat. Valamikor a borkínálatunk az egyik legbőségesebb, legszélesebb volt a magyar piacon. Most már nem az. Tehát most ugye nincs olyan, mert hogy egy menüsorral dolgozunk, tehát most már egyszerűbb a borkínálat, vagy nem egyszerűbb, hanem szűkebb. Letisztult. Igen, jó, de szép szó, köszönöm. tehát szűkebb a borkínálat, és amit azért észreveszünk, és én elég nagy boros vagyok, és ugye ezt az egész család az, hogy kevesebb a bor fogyasztás. És nagyon érdekes, hogy elmennek a vendégek a teák, a fermentált italok, a különböző alternatív italok vonalába, mert érdekes. Meg talán kevesebb, több az egészségtudatosság, és talán ezért kevesebb az alkoholfogyasztás. Én mindig azt mondom, hogy az alkohol egészség, csak mértéket kell hozzá találni, tehát nem mindenki hallgat meg engem. Igen. A bor meg annyi minden másról is szól, azon túl, hogy csak egy alkoholos ital. Hát a bor mögött mindig történet van, és ettől gyönyörű, ugye, hogy történet van, és ez nem egy egyszerű dolog, hanem ugye azt adja a természet, ugye ott küzdeni kell a földdel, a növényel, utána azzal a nedűvel, ami kijön belőle, és amit meg kell próbálni nem elrontani, ugye az a borász feladat, hogy olyan magas szinten tartsa, amilyen magas szinten a szőlőtőkéről lejött. Tehát ezek csodálatos folyamatok. És hogy utána hogyan párosít, mit csinál, milyen küvét csinál, vagy az étteremben a sommelier mihez kínálja, és hogyan párosítja, az egy olyan gyönyörű játék. Tehát amikor a bor meg az étel táncol a szádban, mert egymásnak vannak teremtve, és hibátlan a hangszerelés és a keringő és az minden, akkor ugye az egy sikerélmény. És biztos, hogy vannak nagyon érdekes fermentált italok, és én magam is kóstoltam már többször is, meg kíváncsi voltam rá olyan menüsort, hogy azzal kóstoltam, és az is, tehát izgalmas volt, meg érdekes volt. Nálam még nem győzött. Tehát nálam még mindig a bor az első. És akár egy organikus látásmóddal, mert ha most jól tudom, van egy zöld csillaga az Onyxnak, amihez kapcsolódik egy ilyen gondolatiság is. Mondjuk ezt el, hogy ez mit jelent pontosan? Tulajdonképpen a zöld csillag az azt jelenti, hogy nagyon egyszerűen fogalmazok, környezettudatos. Szóval tulajdonképpen ez egy környezettudatos gondolkodás eredménye lett, és hát a kollégáink között volt környezetmérnök is. Tehát ugye ez egy étterem. Ez egy egyszerű étterem. És akkor itt vannak élelmiszermérnökök, meg designer, aki abból doktorált, hogy milyen cserébe adjuk az ételt, és együtt dolgozunk a MOMÉ-vel, és együtt dolgozunk különböző egyetemekkel és laborokkal.
Tehát fúzionál sok minden egyszerre. Igen, szóval... Ez mekkora csapat, csak hogy így el tudjuk képzelni, mert azért itt ez tényleg csapat szempontból, a humán erőforrás szempontjából sokat igényel. Csúnya kérdés, mert nem tudom pontosan, hogy hányan vannak. De sok leágazódása van. Igen. Sok jó arc, sok jó ember Igen. megköt. Szóval ez tényleg egy olyan különleges dolog, és mindenki hozzáadja a maga kreatív tudását, meg a maga szakmai tudását. Mert egyáltalán nem mindegy, hogy miből leszünk. Tehát az milyen az a tányér, üveg, cserép, porcelán, formája, papír, a forma, a színe, a háttérzene, az asztal, a szék, amin ülünk, hogy teszik le, mit mondanak hozzá, milyen üzenet van hozzá, hogy hallgatjuk meg azt, hogy a szánkban hogy ropog a crunchy, tehát mikor valami étel van, tehát hogy például csináltunk olyat, hogy a fülünkre rátettünk fülhallgatót, hogy a saját szádban hallgassd meg, és közben érezd, hogy mit teszel. Tehát, hogy mennyi minden van ahhoz, hogy az étkezés az ilyen határtalan élményé tudjon válni. Tehát ott van a szemed, mert elképesztően fontos az orrod, a tapintás, a kezed, a környezet, a társaság, tehát ilyen minden. És hogyha mindent össze tudsz harmonizálni, akkor egy nagyszerű dolgot lehet új szintre emeli az élményt. Szándék most egyébként a Michelin csillag, vagy terv? Az mindenképpen szándék. Én azt gondolom, hogy mindenképpen szándék. Hát ez időkérdése, ugye, mert a zárás az azt jelentette, hogy új szezon kezdődött, igen, tehát igen. Ezt újra kell végigküzdeni, ezt a folyamatot. Meg fog ez jönni. Beszélgessünk még a Sándor Otisről, aminek, ahogy elmondtam itt a bevezetőben, de nagyon fontos szereplője vagy itt Magyarországon. Mit jelent ez számodra, ez a nemzetközi közösség? Milyen gyakran találkoztok? Magyarországot hogyan próbáltad ebbe bevonni? Ez egy nagyon-nagyon aranyos társaság, de tényleg az egész világon tulajdonképpen olyan emberekből áll, akik szeretnek együtt enni, inni, és jókat. Igen. Na most, és ezt megpróbálják igényesen, jól csinálni. Ez a 13. században alapított gasztronómiai lovagrend, tehát elég régi, talán, ha nem tévedek, akkor a világ egyik legrégebbi lovagrendje. És ugye jelenleg 85 országban működik, Magyarországon körülbelül 27 vagy 28 évvel ezelőtt alapították, én 25 éve vagyok most már tag. Hihetetlen. És ugye 6. éve, ha jól tudom, 6. éve vagyok elnök, amit nagyon szívesen csinálok. Tehát havonta egyszer van általában rendezvény, különböző éttermekbe megyünk, de néha meglátogatunk borászatokat is, vagy kávépörkölőt is. Tehát vagy Tokaj-hegy alját. Vagy Tokaj-hegy alját, igen, vagy éppenséggel, mit tudom, sajtkóstolót tartunk. Tehát minden, ami a gasztronómiával és a fogyasztót érdeklő háttérinformációval összefügg, azt megpróbáljuk beintegrálni a programjainkba. Ezen kívül elképesztően jó nemzetközi programok vannak. Ugye, amit említettél, a Tokaj-hegy alja, az is azért volt nagyon érdekes, mert az is egy ilyen nemzetközi társaság volt, hogy tudom, 50 személyes busszal mentünk, amiből mondjuk 40 valahány, a világ minden tájáról külföldi, olyan külföldi, akik azért jöttek Magyarországra, mert tudták, hogy ez a program, és hogy kíváncsiak voltak Tokajra. Tehát ezek nem csak egyszerűen turisták, hanem olyan gasztroturisták, akik célzottan néznek meg valamit. Tehát azt hiszem, hogy a hozadéka, a PR hozadéka ezeknek a dolgoknak nagyszerű. Tényleg nagyszerű is. Megjelenik honlapokon, nemzetközi újságokban, és ugye ezért nem mi fizetünk, hanem aki idejön, az fizeti ki oda a belépődíjat. Tehát ezek ilyen, ilyen talált PR dolgok, vagy kincsek, mert nem fizetett hirdetés, annak is nyilván megvan a létjogosultsága, nem degradálni akarom azt, csak hogy ez mennyivel kellemesebb, hasznosabb, spontánabb. Nemzetközi. És abszolút nemzetközi. Tehát amikor itt voltunk, akkor is, amikor pont, amit említettél, ez amikor, nem tudom, 17 országból voltak itt. 17 ország. 2 vagy 3 éve volt. Igen. 3 éve volt. Igen. Szépen sikerült túlra volt ez. Most éppen egyébként idén októberben Dél-Afrikába megyünk. Nagyszerű, szuper. Hány tagja van ennek, azt lehet tudni? Akár Magyarországon, akár a világ Magyarországon 88 vagy 90 tagunk van.
világszinten, hát 85 országban vannak, és én úgy tudom, hogy ilyen, van olyan ország, mint mi, akik kicsik, hogy ugyanígy ilyen 100-as tagság van, de mint tudom, Amerikában vannak 20 000-en. Tehát, hogy ilyen... Nagy Igen. Szuper, és hát a borlovagrend kapcsán fogalmazódnak még, meg Tokaji borlovagrend kapcsán gondolatok bennem, hogy te hogyan élted meg viszonylag aktív tagként itt a megújulását ennek a borlovagrendnek, látva a nemzetközi példákat, milyen jó gyakorlatok azok, amik eszedbe jutnak ennek kapcsán? Én egyrészt nagyon örülök, hogy ez a lovagrend megújul, és ilyen aktív, mert nagyon kell. Tehát nagyon kell. Nem csak Tokajnak, hanem az egész országnak. Tehát kell nekünk a pozitív üzenet, és ezt küldeni kell a világba. És Tokajból annyi pozitív üzenetet lehet küldeni méghozzá édesen, meg akár szárazan is, hogy az csodás. Tehát ennek elképesztően örülök. Ugye, amit csináltunk, visszatérve megint a Senhez, hogy felvettük egymást a tagok sorába, tehát hogy van egy együttműködés a Sen és a Tokaji borlovagrend között. Ugye a Tokaji borlovagrendben Sen vezetőségi tagokat, külföldieket ráadásul avattunk, azt hiszem 6 vagy 7, nem is emlékszem pontosan, hogy volt. De azóta is ezek ilyen nagyszerű dolgok, mert ezek ilyen visszatérő üzenetek, hogy milyen jó ez. És amit én gondolok erről, hogy mindenki, akinek egy icipici lehetősége van, az beszéljen róla bárhol a világon. Tegyünk, mindenki tud hozzátenni, tehát olyan nincs, hogy nem tudunk hozzátenni. Olyan, mindenhol lehet egy kicsit erről beszélni, és nagyon fontos erről beszélni, és nagyszerű erre odafigyelni, és érdemes a gyerekeinket is tanítani, hogy tehát az én édesanyám 98 éves, és szinte minden nap iszik egy kis asszút. Mert azt tudod, fiam, gyógyszer is. Bizonyám. Ennyi. Tehát, és ezek nagyon-nagyon jó dolgok, mert akkor válik egy bor nemzeti büszkeséggé, hogyha az életünk része is. Tehát nem a kirakatban, meg a szekrény tetejére, vagy mit tudom én, hova tesszük, hanem isszuk. Értjük. És akkor működik. És hogyha ezt, hogy aktívá tesszük ezt a bor működését, mert ez nem azt jelenti, hogy vedelek. Tehát tehát ennek a borkultúrának, ennek csodálatos részei vannak, és meg kell találni azt pláne a Tokaji bornál, azt a léptéket, hogy a párosításban is, a desszert részéhez is, az egész gasztrokultúránkhoz igenis hozzátartozik, és gyógyszer is még egyszer. Rengeteg sok történettel, rengeteg kultúrával abszolút, is, tudományokkal és gyönyörű. is. Gyönyörű, tehát annyi mindent lehet erről mesélni. Nagyszerű. Köszönöm szépen Pintér Katalinnak. Szerintem ez végszónak is ideális, amit itt elmondtunk, és szépen összefoglalja azt, hogy miről is szól Tokaj, miről is szól Tokaji borlovagrend. Még egyszer nagyon hálás vagyok, hogy beszélgethettünk itt a mai alkalommal, és nagyon bízom abban, hogy akár az Onyxban, akár Tokaj-hegy alján majd lesz módunk még folytatni ezeket a beszélgetéseket. Én is köszönöm, jól esett. Köszönjük szépen a figyelmet.